Szeretettel üdvözlök mindenkit! A mai 10. nyelvi videóban a Balatonra megyünk. A Balaton 77 km hosszú. Ez a legnagyobb tó Közép-Európában. A vize gyorsan meleg lesz, ezért májustól szeptemberig lehet fürdeni, úszni, sportolni. A Balatonon van vitorlásverseny, úszóverseny és kalandpark, de vannak termálforrások is nem messze. Az északi parton mélyebb a víz, de a déli parton pár száz métert kell sétálni a mély vízig. A Balatont körbe is lehet biciklizni. A tó körül körülbelül 200 km bicikliút van. A neve Balatoni Bringa körút. Mit lehet tehát csinálni a Balatonon? Lehet úszni, plavati, biciklizni, kolesáriti, lángost enni, jesti lángas, fürdeni, kopatisse. Látjuk, hogy a szó végén ni végződés van. Ez az infinitívus a magyarban. Ezt használjuk a lehet, možno, tilos, prepovedano, szabad, dovoljeno, kell, je treba mellett. Egy balatoni fesztivál sok romantikus találkozásnak is a helye lehet. Ezért fontos lehet tudni a szeretlek szót. Azt jelenti ljubim te, szeretlek. Ez egy speciális végződés, ami az egyes szám első személy és a második személy közötti interakciót jelenti. Ilyen még a várlak, csákam te, hívlak, klicsem te, látlak, vidim te. Köszönöm az eddigi figyelmet. Remélem, érdekesek voltak a videók. Azt is remélem, hogy találkozunk a Balassi Intézet nyelvtanfolyamán. Viszontlátásra!